Jó, de akkor azt fejtsük meg, hogy mitől ilyen őrületesen népszerű. Én fel nem fogom, és én nem beszéltem 20 évesekkel erről a könyvről, de egy csomó nőt ismerek velünk egyidőse, akik rajonganak érte. Tudod mitől, Anna? Én megfejtettem, érdekel? Sziasztok! Ez itt Anna és Nelly irodalmi podcastja, ahol segítünk a jó könyvek felkutatásában és a rosszak elkerülésében. Ez itt a Mit olvassak legfrissebb epizódja. Én Nelly vagyok. Én pedig Anna. Iratkozzatok fel Spotify-on, Apple Podcast-en, YouTube-on, meséljetek másoknak rólunk. Képzeljétek, lezártuk az első évadot, ami 8 plusz 2 epizódból állt, 8 tematikusból, ami 8 különböző könyvről szólt, illetve egy bevezető epizódból és a karácsonyi külön kiadásból, szóval összesen 10 epizód volt az évadban. Anna, hogy érzed magad ezzel kapcsolatban? Nagyon büszke vagyok, mert emlékszem, mielőtt belevágtunk az egészbe, utána néztünk, hogy a kezdő podcastek általában 7 epizód után buknak bele a küldetésükbe, és hát ezt most már így túléltük, ezt a kritikus határt túlléptük. Úgyhogy egyenlőre megmaradtunk, és elindítanánk ezzel az epizóddal a második évadot, amiben már tematikusabb epizódok lesznek, nem egy-egy külön egy-egy könyvről szóló epizód, hanem minden egyes epizódnak lesz egy témája, ami alá több könyvet is be fogunk hozni. A mostani epizódnak a témája pedig a túlhypolt könyvek, azaz a túlértékelt könyvek lesznek. De hadd térjek vissza egy kicsit az első évadhoz még, hogy szerinted melyik volt a legjobban sikerült epizódunk? Nekem a Krusovszki is tetszett a legjobban. Nekem meg a Nyarak könyve, és azt hallgattátok a legkevesebben, ezt néztem. Szerintem az volt a legösszeszedettebb, meg a legjobb íve annak volt, és tök érdekes, hogy kutyát nem érdekel nagyjából. Anna totális sértett arccal néz, hiszen az egyik kedvenc könyvéről van szó, de hát megállapodtunk abban, Anna, végül is, hogy a Nyarak könyve is, meg a Nyárútó című könyv is picit ilyen rétegirodalom, hogyha jó időben, jókor olvasod, és valamiért érintett vagy benne, akkor megérint, egyébként meg szerintem nem annyira színvonalas egyik sem. De nem a könyvek miatt, hanem mint maga az epizód rész. Szerintem magasan a legjobb a Nyarak könyve. Jó, de ezt a hallgatók nem tudják, amíg meg nem hallgatják, és ugye a hívószó az a könyv címe, és valószínűleg ezek a könyvek, ez a kettő, ez nem volt hívószó, talán ez a kettő volt a legkevésbé hallgatott, ha jól emlékszem. Igen, legbénább rész. Nekem meglepő módon most ez a legutolsó tetszett a legkevésbé, ami Serrano Elégedetlenség című könyvéről szólt, ami az egyik legszuperebb könyv volt, de valahogy úgy érzem, hogy nem sikerült jól az epizód, amit ugye ráadásul 2-szer vettünk föl. Nem voltam a legösszeszedettebb az elmúlt hetekben, és én úgy éreztem, hogy ez így érződött is, és egy picit így szétcsúszott maga az epizód. Na majd ma, Nelly. Ma felhozzuk, igen, ma nagyon jól fog menni. Ezt garantálom. Szerintem meg a kávés volt a legbénább rész. Ott tulajdonképpen nem értettük, hogy miért ezt a kávét. És olyan is lett. Ma voltam a Lira könyváruházban, és mielőtt a kávé kihűl, és az összes folytatása ott volt a kiemelt könyvek között, szóval még mindig fut, mielőtt a kávé kihűl szekér. Nem tudjuk miért. Rejtély. Nem nekünk köszönhető, az tuti. Van-e olyan dolog, ami meglepett, mióta belevágtunk a podcast készítésbe? Az, hogy ilyen kitartóan csináljuk, az lepett meg legjobban, őszintén szólva. Meg hogy vannak, akik képesek ezeket podcast adásokat meghallgatni, de haragudjatok, nagyon köszönjük egyébként, csak én alapvetően semmiféle elvárással nem vágtam bele ebbe a podcast sorozatba. Annyi volt az elvárásom, hogy szórakozzunk itt jól Annával, és utána ígyunk mindig egy fröccsöt. Utóbbi nem annyira jött össze, az előbbi az maradéktalanul teljesült, és ez ilyen kellemes meglepetés volt, hogy úgy tűnik, hogy így egyre többen hallgatják a podcastet, és nagyon megtisztelő, szóval tök jó. Igen, engem az lepett meg leginkább talán, hogy vadidegenek is írnak a Mit olvassak podcast @gmail.com-ra. Szokott jönni egy-egy levél, ami azért nagyon meglepő és váratlan. Meglepő még a beszédhibám, utólag, ugye én vágok,
utólag visszahallgatva borzalmas. De csak te hallod, én nem hallom, Anna. És pozitívum, hogy szerintem azóta kevesebbet tukmálok ismerősöknek könyvek. Mert most már nektek tukmál, Anna. Meg tukmálhatom, hogy meg kell hallgatnotok a podcastünket cserébe. Jó, amúgy én meg tudod, mit tettem észre? Az utolsó 2 epizódban, hogy olyanok lettünk, mint a neresek, akiknek a hangjuk, és a beszédstílusuk, és a mimikájuk, és a gesztikulációjuk elkezd hasonlítani. Nem tudom mi, vagy így elkezdtek így Orbán Viktorok kinőni a nerben, mindenki ugyanúgy beszél, mint a vezér, és én elkezdtem annásodni. Szóval tudjuk ki a Falka vezér a teamben. Elkezdtem úgy beszélni, mint Anna, rájöttem. De a való életben valószínűleg nem, csak a podcast adásban hallom, és Anna anyukája meg is jegyezte, hogy nem tudja néha megkülönböztetni a hangunkat. Ami nagyon furi. Nagyon furcsa, hogy ezt nem is akarom elhinni. Pedig, de én meg azt hallom, hogy a hanglejtésünk, a tónusunk, a beszédstílusunk kezdett hasonlóvá válni, illetve az enyém a tiédhez. Legjobb és legrosszabb az elmúlt 10 részben nekem egyértelműen, nekem a vágás tetszik a legjobban, az tök jó, ilyen kis szöszölős munka, és a marketingtől, a nem létező marketingtől a hideg kiráz, de abszolút nem nekem való, hogy ezt hirdessem, vagy egyáltalán posztoljam, vagy az attól fázom nagyon. Nagyon, nagyon rosszak vagyunk, olvasásban viszont jók vagyunk, kivéve, hogyha olyan epizód van, mint a mai, átnyergelhetünk a maira, vagy előtte még beszéljük meg, hogy mit olvastunk. Mit olvastál? Nekem nagyon röviden semmit. Én ezeket olvastam, gyötrelmesen lassan, amiket már olvastunk, és szittam magamat, meg magunkat, hogy juthatott ez eszünkbe, hogy olyan könyveket hozzunk, amiről egyszer már megállapítottuk, hogy rosszak, és ugye nekem muszáj újra olvasnom, hogyha a podcastre hozunk valamit, tehát hogy gondolhattam, hogy ez egy jó ötlet, hogy kimondottan rossz könyveket újra. Amikor ugye megfogadtam egyetem vége óta, hogy mostantól csak élvezetből olvasok, és egy kicsit az az érzés jött vissza, mint ami egyetemen volt, hogy volt az egyetemi félévi lista, és azokat így le kellett nyomni. Abszolút. Úgyhogy én ezért is olvastam előtte egy pár könyvet, mert halogattam ezeket a alkotásokat. Úgyhogy elolvastam gyorsan Galbraith-től a Hömpölygő sírt, ami ugye egy sorozatnak a 7. kötete. Anna legutóbbi podcastnél adta kölcsön, erre a könyvre mondtam azt, hogy nem fél tégla, hanem egy egész tégla. 1080 oldal volt. Úgyhogy ezt gyorsan elolvastam a másik 8 könyv előtt, amivel erre a podcastre készültünk, de a feléig nagyon tetszett, aztán régen Anna elkerekedő szemekkel néz, mert megint a kedvenc íróját fogom keresetlen szavakkal illetni. Szóval az van, hogy imádom a sorozatot, nem olvastam egyik könyvet sem, viszont láttam az első 5 évadát a sorozatnak. Anna mondta, hogy a 6-os ne olvassam el a 6-os kötetet, mert nem jó, úgyhogy kölcsönadta nekem a 7-est. Elkezdtem olvasni, szuper izgi volt. A főszereplők ismét nyomozásba bonyolódtak, a főszereplőnő beépült egy szektába, de a könyv 3/4-énél a főszereplő nyomozónő kijött a szektából, és onnantól kezdve számomra teljesen érdektelenné vált a történet, hogy ezt hogy göngyölítik fel, és ilyen tisztességből olvastam el, becsületből a végét igazából. Megint rájöttem, hogy egyszerűen J.K. Rowling nem tud hozzám szólni. Nem tudom, valami teljesen párhuzamos külön pályán mozgunk, és olyan könyvek, amikért az emberek rajonganak, és sorban állnak, és egymást tapossák, hogy mikor adják már ki, Anna meg húzogatja a naptárba a rubrikákat, hogy mikor jön ki az új könyv, végre angolul, és tényleg hajlandó elolvasni 1100 oldalt angolul, aztán magyarul, hogy minden szavát felígy Rowlingnak. Én meg ez nem, és most megbeszéltem magam, hogy soha többé semmit nem fogok elolvasni J.K. Rowlingtól, egyszerűen nem az én íróm. Sorry, 3 leiratkozó eddig, de ez egy ilyen epizód lesz, hogy lesz még ebből. És akkor nagyon gyorsan elmondom, hogy elolvastam Han Kang-tól a Nemes teremtményeket 5 mondatban. Koreai Nobel-díjas női szerző. Ez a könyv egy koreai politikai mészárlásról szól, nagyjából hasonló a történet, mint Kínában a Tiananmen téri mészárlás. Egyetemistákat öltek meg egy koreai lázadás során,
nem tudják pontosan, valahol 1000 és 5000 fő közötti középiskolást és egyetemistát öltek meg egy 200 000 fős koreai városban 80-as években, amit aztán 10 évig a diktatúrában el kellett hallgatni, és valójában soha senki nem írta még meg ezt a történetet, és kirázott tetőtől talpig a hideg, mert egy 200 oldalas könyvről beszélünk, de másfél hónapon keresztül olvastam. Elképesztő stílusban ír, idősíkok, személyek között ingázunk ebben a 200 oldalban, eszement módon kell figyelni, hogy most ki beszél. Nagyon nehéz megjegyezni a koreai neveket, mert rengeteg szereplő van, sose tudjuk, mint ahogy a japán könyveknél beszéltünk róla, hogy fiú vagy lány éppen. Szóval, hogy nagyon-nagyon kell figyelni, és minden egyes fejezet, már pedig jó néhány fejezet van a könyvben, minden egyes fejezet más szemszögből és más narratívában beszél, van, amelyik egyes szem első, van, amelyik egyes szem második, és van, amelyik egyes szem harmadik szemében van megírva, zavarba ejtően tehetséges szerző, én azt gondolom. Úgyhogy ezeket olvastam, azokon túl, amiket mint kötelező irodalom erre az epizódra, és hát Annával egyetértésben közben nagyon-nagyon sokszor bokárugtam magam amiatt, hogy ezt hogyan találhattad ki, Nelly? Mi bajod van neked? Miért utálod ennyire magadat? Meg engem. Igen. Úgyhogy biztos, hogy soha többé nem csinálunk. Soha többet. Nekem annyi volt csak, amúgy fél pontért, hogy hangos könyvben meghallgattam Stieg Larsontól a Tetovált lányt. Te olvastad annó? Én egyszer már olvastam. Olvastam, és nagyjából a 3 könyv közé tartozott életemben, aminek az olvasása közben féltem. Én frankon annyira aggódtam és izgultam, hogy éjszaka olvastam, mert letehetetlen. Akkor emlékszem, hogy egyedül laktam egy lakásban, és annyira elkezdtem félni tök egyedül a lakásban, hogy így emlékszem, hogy így felkapcsoltam több lámpát, annyira paráztam. Nem tudom, neked volt ilyen érzésed, vagy ezt csak 20 évvel ezelőtt érezhettem így valami miatt? Inkább nem emlékeztem a brutalitására, én is 20 éve olvastam, hogy a kegyetlenség, hogy mennyire nagyon durván naturalista és brutális és kegyetlen. Erre már nem is emlékszem, hogy ennyire? Nagyon, igen, nagyon nyomasztó volt. Nem féltem, de hát hangos könyvben hallgattam az úgy más futás közben. Igen, pedig kevésbé van a fejedben, vagy nem tudom. Vagy... Persze, mert közben más is csinálsz, tehát megoszlik a figyelem. De én annól elolvastam a trilógia mindhárom részét, és tudom, hogy a 4. is, amit már ugye nem Stieg Larsson. Igen, azt akartam mondani, hogy ő meghalt a 3. után. Igen, szegény, és nem is éltem meg, hogy kiadják a könyveket, meg hogy az óriási sikerbe üssön. 2-szeres megfilmesítés, meg minden. Minden dollár, milliók, milliárdok. Csak azt akartam behozni, hogy annól, tehát a 4. részt még elolvastam, amit David Lagercrantz írt, és így néztem, mi a franc ez, és néztem, hogy azóta 8 részes lett a sorozat. Persze, felültek a hullámra. Ez nem undorító? Undorító. Vagy teljesen ki vagyok akadva még most is, hogy veszik a bátorságot, és nyilván tovább már nem olvastam, mert az a 4. is ócska volt, rettenetes, felejthető teljesen, de hogy még 8-ig elhúzták, és hogy tehát, hogy Karin Smirnoff, tudom, hogy amúgy jó írónő, svéd talán, hogy veszik a bátorságot, hogy mondanak erre igent. Jó, igen, én folytatom a Millennium trilógiát. Persze, ha elolvasom, aztán majd kitalálom. De ugyanez van Jane Austennal, meg Louisa May Alcotta, hogy a hátukon, sőt egyébként az Elfújta a szélnek is rengeteg folytatása van, és több szerzőtől vannak azok is, és hát nyilván egyik sem ér fel az eredeti íróhoz, meg írónőhöz, hanem szimplán már csak pénzkeresetről szól, és szerintem is undorító. Nem is olvasok el ilyeneket, abszolút, ez elvi kérdés. Igen, elv. Ez jó szó rá. Úgyhogy én csak ezt, és semmi mást, na de majd mostantól. Igen, a következőre csak jókat fogunk olvasni. Szerintem csapjunk bele. Jó. Eddig kerülgettük. Igen. Ja igen, el szeretném mondani így az elején, hogy senki ne sértődjön meg, hogyha esetleg a szívének legkedvesebb dédelgetett könyvét fogjuk most fikázni, mert tehát, hogy ezek túlértékelt könyvek, ami azt jelenti, hogy emberek milliói
rajonganak ezekért a következő könyvekért, és hatalmas rajongótáboruk van, szinte mindegyiket megfilmesítették, vannak közöttük frissek, meg 100 éves könyvek is, és úgy tűnik, hogy egyiknek sem múlik a sikere. És hát mivel úgy éreztük, hogy túl jól megy a podcast, ezért gondoltuk, hogy most a hallgatók fele iratkozzon le a podcastről, mert hogy most meg fogtok minket utálni. Egy olyan könyvvel kezdenénk, ami miatt ez egy rétegkönyv, úgyhogy kevesebb ember fog megutálni. Az elején még csak kevesen fognak leiratkozni. Anna, mondod, hogy mi ez a könyv? Az első könyv Sally Rooney Normális emberek című regénye. Sally Rooney 91-ben született, írónő, és úgy emlegetik őt, hogy a milleniumi generáció első nagy regényírója. Trinity College-ban tanult Dublinban, és a Baráti beszélgetések című regénye hozta el neki a világhírt, utána pedig a Normális emberek 2018-ban jelent meg. Sorozat készült, talán mind a kettőből. Igen. És egyébként elég jó sorozatok készültek belőle. A Baráti beszélgetések nekem nagy kedvencem, kivéve az utolsó 5 perc, ami halálosan idegesítő. Szóval mind a kettőből készült egy nagy sikerű sorozat is, igen. És hát Annával egyikünk sem kedvelte ezt a könyvet, ami ráadásul nem csak, hogy népszerű, hanem rengeteg díjat is kapott. Megkapta 18-ban a Costa könyvdíjat, a The Times az év legjobb regényének választotta, és a Bookerre is jelölték, szóval gyakorlatilag minden lehetséges nagy díjra vagy jelölték, vagy elvitte, és ennek ellenére mi nem kedveltük, úgyhogy nagyon fájdalmas volt most újraolvasni. Én másodszor egyébként egy fokkal kevésbé nem kedveltem, dupla tagadás. Elsőre sokkal ellenségesebben viszonyultam hozzá. Amúgy pozitívunként szeretném elmondani, hogy csodálatos a borító. Imádom a borítóját. A borítón egy kinyitott konzervdobozban fekszik egy fiatal pár összeölelkezve. Szerintem szuper cuki, és nagyon, nagyon illik a történethez. Amit elmondasz, Anna, röviden annak, aki nem olvasta? Hogy mégis így kicsit így kontextusba helyezzük azt, amit most utána fogunk csinálni ezzel a szegény könyvvel. Igen, azzal kezdeném, hogy a Molyon 81%-on áll, a Goodreads-en pedig 3,81%-on, és nyilván ott olvasók milliói értékelték. Fejlődésregénynek írják, és Connorról és Marianneról szól, Írországban játszódik 2010-es években, gondolom. 4 évet ölel fel, 2011-től 2015-ig játszódik a könyv, és Kerikli, azt hiszem, talán így kell ejteni, kisvárosa és Dublin között költöznek, ingáznak a szereplők, igen. És hát felöleli a szereplőknek, a 2 főszereplőnek az utolsó gimnáziumi évét, és az első 3 egyetemi évét. Tehát ez a fiatal vagy nagy kamaszból fiatal felnőtté válás időszaka, és masszív szenvedés története. Igen, én egyszer elolvastam ezt, amikor megjelent magyarul, mert ugye mindenki erről beszélt, és emlékszem, hogy hát én rendkívül gyorsan olvastam, tehát 0 emlékem volt róla, csak annyi, hogy akkor megállapítottam, hogy hát ebben semmi nem történt. És ezt megírtad nekem tegnap is Messengeren. Igen, mert hogy most meg nagyon alaposan olvastam, tényleg így szóról szóra mindenre odafigyelve, és ugyanez lett a konklúzióm, hogy hát ebben semmi nem történik, viszont a fülszöveg szerint igenis történik, tehát fejlődésregény, a gimiben ismerkednek meg, Connell egy igazi, egy ilyen központi szereplője a társaságnak, foci csapat sztárja, Marianne pedig egy kicsit furcsa, visszahúzódó, magányos lány, akinek nincsenek barátai. Connell anyukája Marianne-néknál takarít, tehát nem ugyanazon a társadalmi szinten vannak, igen. Igen, és mind a ketten utána, gimi után Dublinba mennek a Trinity College-ba, ott járnak egyetemre, ilyen kol együtt, kol nélkület kapcsolatban vannak évekig. Dagonyáznak a kimondatlan szavak és elfoltott érzelmek mocsarában. Ugye? Tehát ez volt az érzésem, hogyha 4 év alatt egyszer leülnek úgy igazán őszintén beszélgetni, akkor tulajdonképpen nincsen regény, mert hogy akkor nyíltan kommunikálnak egymással, és elmondják, hogy én mit érzek irántad, te mit érzel irántad, hogy képzeled a jövőt, és akkor ezek mentén folytassuk a közös életünket, vagy az egymás mellett éldegélést.
de ezek csak szenvednek és vekengenek, és nem beszélnek, amúgy ebből a szempontból hasonlított a japán regényre, hogy nulla értelmes kommunikáció van közöttük, és örgyítő. Ez a szintű, meg ez a mértékű nyafogás és körbe-körbe járás, ez olyan szinten engem irritált, és én nem látom be, hogy hol van ebben a fejlődés. Tehát, hogy a 2015-ös évre, végére pontosan ugyanoda kerülnek, ahol 2011-ben elindultak. De ne szaladjunk ennyire előre. Én felírtam, nézd Anna, ennyit jegyzeteltem a regényről, ez 6 oldal, és 3 egész sort sikerült jegyzetelnem, ami pozitívum. Nekem is van pozitívumom, kezdjünk azokkal? Igen, azokkal úgyis hamar végzünk. Nagyon gonoszak leszünk most, elnézést, most kiéljük minden gonoszságunkat, utána kedvesebbek leszünk az összes többi epizódban, ne hagyjatok itt minket. Van benne egy rész, amikor a srác nagyon padlóra kerül a mentális egészségi állapotát illetően, és elmegy pszichológushoz, vagy pszichiáterhez, nem emlékszem pontosan, hogy melyikhez, és szerintem ez egy szuper pont, hogy az írónő, tehát a mentális egészség fontosságát hangsúlyozza, és elküldi az egyik főszereplői szakemberhez. Hát ezzel kapcsolatban majd lesz egy negatívumom, de nekem ami tetszett benne, ami egyedi, szerintem az egyedi hangvétele Sally Rooney-nak az, hogy nagyon feszes a mondatszerkesztése, ez nekem nagyon tetszett benne, és nagyon jól kezelte az idősíkok közti ugrálást. Nem a szokványos értelemben ugrál az idősíkok között, hanem az éppen olvasott jelenhez képest mindig visszaugrunk egy picit, tényleg nagyon-nagyon gyakran, több tucat alkalommal a múltba, és a múltbeli esemény megmagyarázza a jelent. Ezt észrevetted, hogy van egy ilyen, mindig ilyen kis visszaugrás, ilyen visszacsatolásszerű, és ez az írói megoldás nekem nagyon tetszett. De hozzáadott valamit az, hogy nem teljesen lineáris a sztori, nekem nem. Nekem tetszett ez a fajta szerkezet. Valahogy ez engem így felkeltette a figyelmemet, hogy ő így dolgozik, és nekem másnál ez még nem tűnt fel, de ugye itt most nagyítóval kerestem azokat a pozitívumokat és hibákat, amiket az első olvasásnál ugye nyilván nem, mert akkor csak élvezetből olvastam, vagy hát élvezetből. Szóval most alaposabban olvastam, és ezért tűnt fel, és feltűnt az, hogy nekem ez tetszik. De sajnos ennyi a pozitívum, és ezután jön 5,5 oldalnyi negatívum. Igen, tehát ez a minimalista stílus, amit így talán a hátoldalán is kiemelnek, nekem ezt tényleg valahol olvastam, igen, hogy a minimalizmus királynője vagy, hogy neki ez a védjegye. Igen, de ez nekem inkább hiány, tehát ez nekem nem erény, hanem ez tök öncélú, ahogy végtelenül öncélú nekem az is, hogy nem használ gondolatjelet, vagy idéző. Megőrülök ettől. Ez volt az első negatívum, amit felírtam. Nyilván már az első oldalon már feltűnik, hogy a párbeszédek nincsenek jelölve, és akkor nyilván rájössz, hogy párbeszéd, de hogy ez mit ad hozzá a szöveghez, hogy nem használ? Semmit. Tök idegesítő, elvesz a szövegből, mert volt olyan párbeszéd, több párbeszéd is volt, amit többször újra kellett olvasnom, mert nincs úgy sem megmagyarázva, hogy mondta, érzékeltette, whatever. Egyszerűen így újra kellett olvasnod, és ki kellett hámoznod szó szerint, kikaparni, hogy akkor most itt ki mondott mit, mert egyébként néha zavarosak a párbeszédek, és mindenki a normálistól eltérő módon fogalmaz, nem tudom pontosan megfogalmazni, hogyha olvastátok, értitek, zavarosan, homályosan, úgy, ahogy sosem beszélget két ember a való életben, és emiatt nagyon nehéz volt néha megállapítani, hogy melyik szereplő mit mond, illetve melyik szereplő mond, és ezt nem könnyítette meg a tagolásnak a hiánya sem. Szóval engem ez iszonyatosan zavart, úgyhogy ez volt az első negatívum, amit én is felírtam. A második pedig az volt, hogy rengeteg a párhuzam a baráti beszélgetésekkel. A könyvet nem olvastam, viszont a sorozat nagyon tetszett, és azt 2-szer is megnéztem, és iszonyatosan sok párhuzam van, amiből én arra következtettem, hogy tényleg ugyanolyan az anyuka karakter, ugyanolyan a főszereplőlány, ugyanolyan a főszereplőlány mindkét könyvben egy érzelmeit rejtegető, átlagos kinézetű értelmiségi lány, aki egy ponton népszerű, csinos lesz, a fiú az szuperintelligens, de érzelmileg elérhetetlen, néha paraszt, amúgy mind a két főszereplő srác, nem tudom ezt máshogy mondani tényleg.
Van például egy olyan jelenet, az megvan, Anna, amikor először megcsókolja a kamasz fiú a kamaszlányt, és 3 másodperccel azután, hogy a lány elmondja neki, hogy életében őt most csókolták meg először, a fiú válasz erre az, hogy de ugye nem fogsz beszélni erről a barátainknak. What? Most tetted tönkre egy kamaszlány önbizalmát forever, köszi, és halálosan idegesített az, hogy mind a 2 könyvben, illetve a sorozatban és a másik könyvben visszatérő motívum az, hogy esszékötet, ki olvas manapság és ír manapság esszéköteteket, és ebben a könyvben konkrétan a 17 éves lány adja oda a családi könyvtárból az esszékötetet a 17 éves fiúnak. Látod magad előtt, Anna, hogy a mai 17 évesek esszéköteteket olvasgatnak? Filozófiai esszéket például? Tehát olyan szinten élettől elrugaszkodott nem csak a kettőjük kapcsolata, meg a párbeszédek, hanem az idealizálások, meg a történések is, és én arra jutottam, hogy Sally Rooney extrém módon merít a saját életéből, és minden női főszereplő a Sally Rooney, és van egy idealizált férfi típusa, ez az intelligens, vonzó, szőke, atlétatestű és érzelmileg elérhetetlen férfi. És ezeket a kapcsolatokat próbálja meg normalizálni, és eladni nekünk, hogy ez már pedig így működik ennél a korosztálynál. Igen, tehát az, hogy ez egy generációs regény, abban nagyon kételkedem, mert ugye eleve ennyire általánosítani nem is lehet, hiszen azért mégiscsak olyanokról szól, akik privilegizáltak, egyetemre mennek, milyen körökben mozognak, esztékötetekről diskurálnak, ilyen szélső balos csoportosulások, meg filozofálgatások mennek az egész regényben. Nem gondolom, hogy ezt szélesebb körre lehetne igaznak mondani. Tehát, hogy a mai, nem tudom, 20 évesek, 20 kevés évesek ezzel tudnának mindannyian azonosulni. Kizárt dolognak tartom. És azt sem gondolom, vagy legalábbis én iszonyatosan nagyon remélem, főleg úgy, hogy ugye vannak Annával kamaszkorba lépő gyerekeink, hogy nem ez lesz a társadalmi norma, és nem ez a társadalmi norma a mai 20 éveseknél sem, hogy ilyen mondatok menjenek a fejükben egy párkapcsolattal kapcsolatban, idézem. Itt Máriáról van szó, a főszereplő lányról, aki nem tudja megállapítani, hogy vajon az elhúzódás vagy a még nagyobb kitárulkozás vágyát folytja-e el magában. És az egész könyv erről szól, hogy ez a szerencsétlen lány, ez azon tanakodik, hogy ez a szerencsétlen fiú, ez mit érez. És ezt hallgatjuk 300 oldalon keresztül, semmiféle fejlődés nincs, a végén ugyanott tartanak, mint a könyv elején, és azt gondolom, hogy Rooney a saját téves, elcseszett párkapcsolati sémáit akarja eladni korosztályos vagy generációs átlagos normaként, és én ezt egyébként károsnak is tartom. Jó, de akkor azt fejtsük meg, hogy mitől ilyen őrületesen népszerű. Én fel nem fogom, és én nem beszéltem 20 évesekkel erről a könyvről, de egy csomó nőt ismerek velünk egyidősek, akik rajonganak érte. Tudod mitől, Anna? Én megfejtettem, érdekel? Igen. Felolvasok neked egy mondatot. Volt egy pillanat, amikor szinte érezni is kezdtem irántad valamit, mondta Marian. Mire, Connell? El kell folytani az ilyeneket, Marian. Én is azt csinálom. What? Gyerekek, what? Tehát most itt elvileg 2 halálosan szerelmes kamaszról van szó, nem tudom, hogy 18-19 évesek, imádják egymást, hatalmas köztük a kémia, iszonyatosan jó barátok, ők itt a könyvben, amikor éppen nincsenek együtt párként, akkor egymás legjobb barátai, támaszai, de az érzelmeket, azokat el kell folytani. Az egyetlen lány iránt, aki valaha is jelentett neked valamit. Szóval, hogy én így folyamatosan ezt éreztem a könyvben, hogy what? Connell, what? Mi bajod van neked? És mi baja van Sally Rooneynak, hogy egyfolytában ilyen férfiakról ír? Nem tudom, hogy milyen neki a magánélete, egyáltalán nem néztem utána. Biztos vidám. Bocsánat. Fú. Ja, és mind a 2 könyvében, illetve a sorozatban visszautalnék rá, illetve a Baráti Beszélgetések című sorozatban és a Normális Emberek című könyvben majdnem ugyanaz a mondat elhangzik. Nem érzem magam szerethetőnek, van bennem valami ridegség, nehéz engem szeretni, mondja a női főszereplő, és hát nem tudok nem arra gondolni, hogy Sally Rooney ugyanezt gondolja magáról. És nekünk ezt a szenvedést végig kell olvasnunk, meg hallgatnunk, ahelyett, hogy a Sally Rooney elmenne pszichológushoz. De ugye, ha boldog lenne, akkor miről írna? Szóval értem, hogy dilemma,
Nem tudom, hogy tehát, hogy a szerzőt, mint magánembert megfeleltetheted-e ennyire egyenesen az írói énjével. Oké, hát ugye nem vagyok író, tehát fogalmam sincs, nem is őszintén nem tudom elképzelni, hogy egy író miből nyeri az inspirációt, és mennyire dolgozik saját élményből, de mivel ez a két karakter ennyire hasonlít, az a durva, hogy még a filmekben a női főszereplők is úgy néznek ki, mint a Sally Rooney. Tényleg. Nagyon hasonlók a karakterek. Valószínűleg ezért is állt össze ennyire a fejembe, de hogy mivel ennyire hasonló karakterekről ír mindig, nem gondolom, hogy egyszer ez jutott eszébe, és akkor mindig valamiért pont erről ír, hanem hogy benne ez annyira mélyen elültetődött, hogy bennem meg az a gondolat ültetődött el, hogy ez Sally Rooney. Mondanám, hogy akkor olvas el egy harmadik könyvet tőle, de nem utállak. Nem kívánom ezt neked. Nem, sajnos nem fogok többet olvasni Sally Rooney-tól, mert nem szórakoztat, hanem bosszant. Ja, én soha többet kezembe nem veszem. Tehát miközben olvastam, az egy vigasztalt, hogy egyrészt, hogy 20-as betűvel szedték, ezért lehetett vele haladni, másrészt, hogy tudtam, hogy a büdös életben nem fogok tőle olvasni soha többet, semmit, egy betűt sem. Említsük meg a fordítót. Nagyon jó volt a fordítás, amúgy a pozitívumoknál elfelejtettem felsorolni. Dudik Anna Mária Éva. Ő fordította. Egy oldalt felolvashatunk belőle? Majd Max Anna egy cukin várja a választ, hogy igen, én vagyok itt egyedül, Anna. Igen. Persze, hogy felolvas. Ja, de úgy, hogy te vagy az egyik szereplő. Ja. Mariana hátára fekszik, fejét a párnára teszi, csupasz lábát kinyújtja a takaró tetején. A mennyezeti lámpát bámulja, ugyanaz a lámpaernyő, mint évekkel ezelőtt, poros, zöld. Akkor én vagyok Marian. Connell, mondja, tegnap, amikor táncoltunk. Aha. Egy pillanatig szeretne csak feküdni, meghosszabbítani az intenzív csendet, bámulni a lámpát, kiélvezni azt, hogy újra ott van vele egy szobában, és ráveszi, hogy beszélgessen vele, de az idő halad tovább. Mi van vele? Kérdezi Connell. Felbosszantottalak? Nem. Miért kérded? Elrohantál, engem meg ott hagytál, elég furán éreztem magam. Azt hittem, a lány után mentél, Niam, vagy hogy hívják után, ezért kérdeztem rá az előbb, nem tudom. Nem rohantam el. Megkérdeztem, nem megyünk-e ki a cigizőkhöz, és te azt mondtad, nem jössz. Marian felkönyököl, a fiúra néz. Connell elpirul, még a füle is vörös. Nem kérdezted meg, azt mondtad, kimész a cigizőkhöz, és elbúztál. De megkérdeztem, nem akarsz-e kijönni a cigizőkhöz, és te megrezted a fejed? Lehet, hogy nem jól hallottam. Az lehet. Határozottan emlékszem, hogy megkérdeztem. De persze tény, hogy nagyon hangos volt a zene. Ismét hallgatásba süllyednek, Marian visszadől, újra a mennyezeti lámpát nézi. Érzi, hogy ég az arca. Azt hittem, haragszol. Hát, akkor bocs, nem haragudtam. Csodálatos. Ebből 300 oldal. Annyira szörnyű. Na, és akkor most becsuktuk, és soha többet. A könyvet visszaadom. Köszi, Eszter. És soha többet nem kell Sally Rooney-t kezembe vennem. Ennyit tudtunk Sally Rooneyhoz hozzátenni. Második könyv. Most fog leiratkozni a feliratkozók fele. Én hibám, kizárólag vállalom. Itt most Annával szétválunk, egységes utálatból átmegyünk két álláspontba, az enyém a kritikus, Annáé pedig a támogató, pártoló álláspont. Anna teljesen kiborult, amikor felírtam a listára egy könyvet. Nem szeretem Szerb Antal Utas és Holdvilág című könyvét. Kicsit kontextusba helyezném a dolgot. Hatalmas Szerb Antal rajongó vagyok, imádom a Pendragon Legenda című könyvét, legalább 3-szor olvastam, Anna itt tökértetlenkedve nézett, hogy az hogy lehet, de azt gondolom, hogy az Utas és Holdvilág című könyve túlértékelt, a Királyné nyakék azt szerintem egy nagyon rosszul sikerült alkotás, egyébként azt is olvastam, szóval a kontextusba helyezném a dolgot, mert hogy én imádom Szerb Antalt, magát a személyiséget is, és a munkásságát is nagyon nagyra becsülöm. A Pendragon Legenda az egyik kedvenc könyvem, legalább 3-szor olvastam, viszont sem a Királyné nyakéke nem tetszett, sem az Utas és Holdvilág nem volt a kedvenc könyvem, és magam is meglepődtem, mert tudom, hogy mennyire népszerű könyv, és hogy mindenki szereti az Utas és Holdvilágot. Én nem szerettem. Azt gondolom, hogy nagyon hasonlít Sally Rooneyhoz, abban az értelemben, hogy ugyanaz a fejlődés történetnek nevezett, nem fejlődés történet, 80 évvel korábban. Csak itt egy férfi a főszereplő. Én nem érzem fejlődés történetnek.
de mondjuk Sally Rooney-val sem állítottam volna semmiképpen párhuzamba. Én tényleg pont így olvastam, hogy Sally Rooney, és utána Szerbanta, és így volt egy ilyen kósza gondolatom, hogy veszek egy példányt angolul, és elpostázom Sally Rooney ügynökének, hogy üzenettel, hogy így is lehet írni, Sally. De aztán lecsillapodtam, és nem tettem meg. És akkor ez szerintem kontraproduktív lett volna, itt hozzátenném, de mondd el, hogy mit szeretsz ebben a könyvben. Engem nagyon-nagyon-nagyon érdekel. Mondjuk az is érdekel, hogy az én könyvem miért kétszer olyan vastag, mint a tiéd. A tiéd bibliapapíron van? 5-ös betűméret. Nekem a magvetőnek a 2010-valahányas kiadása van meg. De ugye a könyv az 1937-ben íródott, tehát az valid, hogy 80 évvel Sally Rooney előtt, és összefoglaljuk, Anna, hogy miről szól? Nekem azért tetszett, mert elképesztően frissnek érzem. Nyilván az fog meg benne, amit szerintem mindenkit ez nyűgöz le, hogy Olaszország, és utazás, és persze összefoglalhatjuk. De tényleg ez nyűgöz le benne? Hát ez engem így abszolút, ez nem is értem, miről beszélsz, de hallgatom, mondjad. Az olaszországi leírások, a kamasz nosztalgia, vagy kamaszkor iránti nosztalgiája, hát az Ulpius házas részek voltak szerintem a legerősebbek benne. Nagyon szórakoztatott, hogy ilyen lektűrszerű részek váltakoztak, ilyen filozófiai eszmefuttatásokkal, pont jó arányban. Nagyon egy egészséges egyensúlynak éreztem. Nem bírom. Igen, foglaljuk össze. Én meg engem pont ez zavar. Tehát úgy éreztem, hogy ez egy elrontott Pendragon legenda, hogy vannak benne nagyon vicces, meg szatirikus, komikus kiszólások, a Pendragonban sokkal több van, de hogy itt is van egy csomó, amit nagyon élveztem, és akkor aztán jöttek ezek az esszészerű fejtegetések az etruszk halálmítoszról, meg és a fejemet a padlóba vertem, hogy volt komolyan olyan rész, majdnem átlapoztam, hogy én ezt nem. Engem pont ez zavart, és semennyire sem érintett meg ez az olaszországi körutazás benne, pedig aztán nálam nagyobb rajongója nincs Olaszországnak, majdnem minden évben elmegyünk, imádom, beszélek is kicsit olaszul, szerelmes vagyok mindenbe, ami olasz, de itt ilyen nem értem. kényszeredett háttérsztorinak éreztem, mert ugye Szerbantal valóban volt egy ilyen olasz körúton, és ebből táplálkozott a rendkívül sok egyébként helytálló helyszínbemutatása. Hát, mondd még, Anna, mesélj el, hogy miről szól. Nehéz összefoglalni egyébként, én elkezdtem kijegyzetelni, hogy miről szól, mert hogy ebben aztán történnek dolgok. Igen, tehát amíg a Sally Rooney-ról ugye nehezen tudtunk 3 mondaton kiizzadni a sztori szempontjából. Itt van Mihályunk, aki egy budapesti vállalat igazgatójának a fia, friss házas, és elindul Nászútra Erzsi nevű feleségével, aki egy elvált asszony, tehát ez Erzsinek a második házassága. Velencében vannak, Szepesneki Jánossal találkozik, akit a gyerekkorában, vagy kamaszkorából ismert, és ez a találkozás így valamit átkattint az agyában, úgyhogy inkább lelép a Nászútról, és egy másik vonatra száll. Na hát ez is egy olyan aspektus, ami szerintem sokakat foglalkoztat, nem? Hogy így egyszer csak így kilépni a kis mókuskerékből, és mégse arra menni, amerre mindenki más, hanem akkor így felülni egy másik vonatra, ami Isten tudja hova visz. Annyira ilyen féknek éreztem ezt. Hogy tudom, van az, amikor az ember így nem szándékosan csinál valamit, amit valójában meg akar tenni, ő itt leszel a vonatról, megkávézik, és aztán véletlenül rossz vonatra száll vissza, mert hogy valójában nem szeretne nyilván visszaszállni a vonatra, tudat alatt, de ezt sem mondja ki. De hogy kicsit ilyen erőltetetnek éreztem, és aztán ezt a misztikus lelkiállapotban, lázasan, hegyekben bolyongást, ezt meg ilyen Emily Bront és műmájárkedésnek éreztem, hogy az üvölt összelegben bolyongott a lápon, aztán belázasodik, és belehal a szerelembe, szóval hagyjuk már. Annyira ilyen... Megtudjuk Mihály kamaszkorából azt, hogy ebbe a bizonyos Ulpius házba oda keveredett, Ulpius Tamás mentette meg az egyik pánikrohama kellős közepén, amikor rosszul lett, és igazából szerepjátékot kezdtek el játszani az Ulpius testvérpárral, Ulpius Tamással és Ulpius Évával, akik között vérfertőző testvérszerelem is volt,
és ez Szerintem az nem biztos. dehogy nem, mindenki szerelmes volt Ulpius Évába, including Tamás. Te miből gondolod, hogy ez így volt? Ez Ilyen nagyon finom utalás van rá, hogy lehet. Nem? nem, kár, hogy nem írtam ki ezt teljesen. Tényleg? Aha, igen. Na, pluszpontok? Nem. Szóval ebben az Ulpius házban mindenféle szerepjátékok és ilyen halálkultusz játék, vagy halálkultuszt a középpontba állító játékok, színdarabokat játszottak el egymásnak. A csoport végül később bővült ezzel a Szepetneki Jánossal, illetve Ervinnel, aki kikeresztelkedett zsidó fiú. A regény nagy kérdése, amire a végén kapunk választ, hogy hogyan halt meg végül is Ulpius Tamás, aki egész fiatalsága óta vonzódott a halálhoz, és sok gírbe-gurba kanyar után ugye megtudjuk, hogy végül is a testvére Éva segítette a halálban. Igen, öngyilkot, asszisztált gyilkosság volt. De tényleg itt megjárjuk Párizst, Erzsi szemszögéből, elkerülünk Rómába, megint véletlennek folytán Mihály, a főszereplő megtalálja Ervint, aki szerzetesként él egy kis faluban, és hogy ennek a nagy útnak, önmaga keresésének, meg a saját múltjának, a felidézésének mi lesz a vége, hogy ott marad ezen a nagy kalandúton, vagy esetleg visszatér Budapestre, és beáll a kispolgári élet sorába. Erre keresi a választ szerintem a regény. Nagyon szórakoztató módon, bizonyos egzotikummal, nem várt fordulatokkal, egy csomó véletlennel, amik rohadt idegesítők, ezt aláírom, de valahogy mégis szerintem, hogyha ezt valaki 17 évesen adja a kezembe, és nem a hülye üveggyöngyjátékot olvasom 17 évesen, hanem ezt, akkor így fogom a kis batyumat, és én is keresek egy Ulpius házat. Tehát, hogy ebben az életkorban óriási hatással lehet egy erre nyitott és fogékony kamaszra. Én csak 30 évesen olvastam, úgyhogy maradtam a családommal és a munkahelyemen. Ezt a részt, ezt abszolút megértem, meg ezt szerintem nagyon-nagyon jól megírta Szerbanta, valóban az Ulpius házas részeket, hogy egy kamaszban mennyire erős a vágy, hogy valakikhez kapcsolódjon, hogy valakik elfogadják, befogadják, megértsék, és ugye ezt kapja meg Mihály az Ulpius testvérektől. Ugyanakkor a könyv célja, amit az előbb említettél, hogy hogyan lehet kiutat keresni, találni a kispolgári létnek a hétköznapjaiból, ez a kérdés, ez nem kerül megválaszolásra a könyvben. Ugyanúgy, hogy Sally Rooney-nál sem derül ki, hogy lehetne Marianne olyan, mint a normális emberek, ahogy azt így verbalizálja is a könyvben. Itt sem jön rá Mihály arra, hogy hogyan lehetne újra normális. Itt a konformizmus merül fel mindig ilyen visszatérő szóként, jellemző vagy jelzőként, és nem tud Mihály konformizálódni. 15 évig ugye próbálkozik, amíg az apja vállalatánál dolgozik, azokat a bridge partikat, meg fogadásokat, meg úri köröket futja, amiket abban az időben a budapesti úri társaság szeretőt tart, aki ugye Erzsi, azt elszereti a férjétől, aztán úgy érzi, hogy most már egy év után akkor feleségül kell venni, azért veszi el Erzsit is konformizmusból, és aztán visszatérnek ugye ezek a pánikrohamai, vagy egyszer legalábbis visszatér Rómában, és megcsömörlik az egésztől, elmenekül Erzsitől, meg ezelől a polgári lét elől. De hát aztán az a könyv vége, hogy megjelenik érte az apja, mert Erzsi felbújtogatja a családot otthon, miután az az Erzsi, akit ugye már elhagyott, hogy nagyon szeretne segíteni Mihályon, vagy Mihálynak, és utána küldi az apját, és hát Mihály összecuccol, és hazamegy az apjával, és visszatagozódik ebbe a rendszerbe. Tehát, hogy nincs kiút. De a kiút, Ulpius Tamás kiútja, szerintem ezt a két megoldást kínálja a könyv. Tehát vagy Ulpius Tamás útját követed, aki nem volt hajlandó beállni a sorba, és ugye Ulpius Évát is már férjhez akarta adni az apjuk, az a vadállat, és akkor azt mondta, hogy akkor inkább most még lelép Tamással egy kis nyaralásra, és elbúcsúzik tőle, mielőtt férjhez megy, és ugye akkor meg is szökött otthonról. Ez az egyik út, a másik meg ez, amiben végül is Mihály beleegyezett, hogy apu hazaviszi a következő nap a vonattal, és akkor megy a vállalatba átvenni a helyét.
mert hogy Évát keresi valójában Rómába, meg is találja, és megállapodnak Évával abban, hogy Éva Mihálynak is segít öngyilkosságot elkövetni, de váratlanul azon az estén megtalálja őt egy ismerőse, akinek megígérte, hogy megkereszteli az unoka öccsét, vagy valami hasonlót, elmegy az olasz családhoz, ott azt képzeli, hogy kirabolták, és aztán így hirtelen rájön, hogy attól fél, hogy megölik részegségében, miután kirabolták, aztán reggel kiderül, hogy se ki nem rabolták, se megölni nem akarták, de ott félelmével, részegségében rájött, hogy valójában nem is akar annyira meghalni. Elszégyelli magát, hogy nem volt ott, miközben Éva jött, hogy segítsen öngyilkosságot elkövetni, és Éva közben nem volt ott, hanem küldött neki egy levelet, hogy nem akarsz te valójában meghalni, Mihály, nem az a te sorsod, és én elutaztam Indiába, puszicsá. És hát ezután váratlanul másnap reggel, ugyanaznap reggel ott megjelenik Mihály apja, felülnek a vonatra, és az utolsó néhány sort felolvasnám, ami alátámasztja egyébként azt, amit Anna mondott, tehát, hogy kétféle megoldási lehetőség van, kilépési pont ebből a polgári létből, az egyik a halál, a másik pedig a konformizálódás. Mihály hallgatta, mint az apját. Hazamegy. Megint megkísérli azt, amit 15 éven át nem sikerült. Konformizálódni. Talán most sikerül. Ez a sorsa. Megadja magát. A tények erősebbek voltak nála. Megszökni nem lehet, mindig ők az erősebbek, az apák, a Zoltánok, a vállalatok, az emberek. Apja elaludt, és Mihály kibámult az ablakon. A hold fényében próbálta kivenni a Toszkán-hegyek körvonalait. Életben maradni. Élni fog ő is, mint a patkányok a romok közt, de mégis élni, s ha az ember él, akkor még mindig történhetik valami. Ennél kiábrándítóbb záró mondat az életben nem lesz több. Tehát, hogy nekem olyan volt második olvasásra, mint egy nagy pofoncsapás, hogy így, hát tényleg? Csak ennyire számíthatunk? És nyilván egy olyan könyv, amiről rengeteget lehet beszélni, és annak ellenére, hogy szeretem Szervanta stílusát, ez a könyv nem ad választ, nem ad megoldást, kétségbejtő a megoldása, és nem szeretem. Full végletekig szubjektív, személyes véleményem. Nagyon érdekel a ti véleményetek. Írjátok meg, hogy titeket zavar-e ez a végkifejlet. Nagyon-nagyon-nagyon érdekel. De hogyha az a végkifejlet, hogy ehelyett Évával lelépnek, nem tudom, Argentínába, akkor jobban szeretnéd a könyvet? Ja, de hogy is, akkor meg gicses lenne. Nem tudom, mi lenne a jó végkifejlet. Az a legnagyobb gondom, hogy annyira jól felvezette Szerpantal az egészet, és másodszorra is behúzott a csőbe, és azt hittem, hogy fel fog kínálni egy megoldást kispolgári létemre. És nem, másodszor is cserben hagyott. Ja, másodszor is patkánynak nevezett, aki legalább túlél. Szóval nem tudom, nagyon szerettem volna szeretni a könyvet, mert annyira nagyra tartom Szerpantalt, de biztos, hogy soha többé nem fogom elolvasni. A Pendragon legendát viszont még egy csomószor el fogom olvasni. Nem tudom, engem itt is inkább az érdekel, hogy minek tudható be, tehát ez a töretlen sikere a könyvnek, van vagy 1000 kiadása a könyvnek, volt belőle színjáték, hangos könyv, rádiójáték. De filmet nem csináltak, ebből lehetetlen filmet csinálni szerintem. Volt valami kezdeményezés, de elkaszálták. El tudod képzelni, hogy ezt tehát tartalmilag mondani valóját a középpontba állít, azt meg lehet filmesíteni. Szerintem a mondani valójáról lehetetlen filmet csinálni. Meg egy jó etruszk halálfilozófia, egy 20 percben előadva. De egyébként most őszinte leszek, nagyon gondolkodtam közben, hogy inkább mégse hozzuk be, mert hogy közben meg annyira jó volt, de mégse tetszett. Szóval közben majdnem eltántorodtam, hogy inkább mégse beszéljünk erről, de szerintem ez egy ellenmondásos mű, és biztos, hogy van olyan, aki velem ért egyet, ugye? Ugye van? Van, néztem, nem egyértelmű a rajongótábor. Mondom, hogy áll. Szóval majdnem 5000 értékelése van, nem olyan, és 87%-on el. Jó, nyilván itt mindenki, tehát azok x-elik be, hogy értékelik inkább, akik szerették, de azért vannak itt 1, 1,5-2 pontos értékelések is, vagy csillagos. Valamelyik lehet, hogy te vagy, Nelly. Nem, de hogy is nem. Tehát, hogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó könyv. Nem, várja, nem tudom. Valami se veled, se nélkület szerelemben vagyok Szervantallal. Soha nem adnék 1 vagy 2 pontot erre a könyvre. Értékelem az irodalmi nagyságát Szervantalnak.
csak valahogy nem törte át az agyérgátat nálam ez a könyve. Valami ellenérzésem van, amit nem tudok pontosan megfogalmazni, és lehet, hogy igazából csak dühös vagyok azokra, meg irigy, akiket megérint, akiknél így át tudott csúszni ez a könyv azon a választóvonalon, ami az értékelem, és a nagyon szeretem között van. Úgyhogy picit szégyellem magam emiatt, annál még egy fokkal jobban is. Aki nagyon szereti az Utas és Holdvilágot, írja meg, hogy miért, és aki pedig az én oldalamon áll ebben az elfajult vitában, az írja meg, hogy ő mi kivetnivalót talál az Utas és Holdvilágban, hogy mi az, ami őt nem érinti meg benne, vagy zavarja ebben a könyvben. Engem nagyon érdekel a véleményetek. A következő könyv, amit hoztunk Annával, egy nagyon friss kortárs irodalom. És ezen a ponton úgy döntöttünk, hogy a részt ketté vágjuk, és a jövő hónapban folytatjuk a túlértékelt könyvek epizódot. Jövünk majd még 3 regénnyel, van 2 női írónk és egy férfi szerzőnk. Közülük 2 amerikai, 1 európai. Egy könyvet Nelly nem olvasott el, de nem is baj, biztos vagyok benne, hogy utálná azt a regényt. Mondanom se kell, hogy az igazi irodalmárok, esztéták, okos, művelt emberek rajonganak azért a könyvért. A 3 regény közül egyet, amiről amúgy már rengetegszer tettünk említést, a védelmembe veszek. Ha van tippetek, hogy mikről lesz szó a jövő hónap 1-én, vagy ha bármi egyebet megosztanátok velünk, feltétlenül írjatok, mitolvassakpodcast@gmail.com. Anna feltette az epizódjainkat a YouTube-ra is, úgyhogy most már YouTube-on is, Spotify-on is, és Apple Podcast-en is tudtok minket hallgatni. Mindenféle visszajelzésnek nagyon örülünk, és nagyon köszönjük, hogy meghallgattátok ezt a vélhetően hosszú epizódot. Hosszú és megosztó epizódot. Köszönjük. Sziasztok! Sziasztok!